De jön ki a szádból. Aztán rakjam vissza. Baba, baba. Baba, baba, nézd, baba. Mirmus baba. Aha. Értem én, amit mondasz, csak nem tudok rá mit mondani. Baba, baba. Mirmus. A baba kér még a baba? Mirmus baba kér még ilyen fincsit? Kér. De finom ez a petres. Fehér répa. Borsodunk? De. Az oda leesse. Kapsz egy másikat, jó? Nézd. Puki. Puki királynő. Nézd. Jaj, de szépen tud enni. Hol van? Leesett. Ott van a kezeden. Ott a karodon. Ott. Ott. Most már mindjárt földön lesz. Azaz, ott van, látod? Hopp, na fogd meg, ne is le. Fogd meg és kap el. Add anyának. Anya. Kérem.